írott, és megkérem őt, hogy a kiállítást. Hát akkor neki fogok. Bevallom őszintén önöknek, amikor Norbert először kért meg valamikor évekkel ezelőtt, hogy az akkori képeinek a kiállítását nyissam meg, sokkal könnyebb helyzetben voltam. Akkor én megnéztem a képeket, beszélgettem Norberttel, aztán oda mentem és elmondtam egyfajta kiállítás megnyitót. Egy olyan beszédet vagy beszéd, amiről azt hittem, hogy egy kiállítás megnyitója. Ma már azért sokkal nehezebb helyzetben vagyok, úgy érzem, hogy a dolog komolyra fordul. Úgyhogy bocsássák meg nekem, egy kicsit előveszek egy fekete mappát, és ennek a segítségével teszem meg majd kötelességemet. Először egy versrészlet Keszeli Ferenc, Szlovákiában élő magyar költő verséből. A vers címe ez, Gipszöntvény. Begyógyul majd a varas néma száj, és a fákban keringni kezd a ned. Virágzó kedv a rügyben énekel, és fény perzsel majd ott, ahol homály csiszolja most az arcok éleit. Ne számold még a majdan éveket, türelmed edze minden látomás, ne énekelj már régi éneket. Nézz körül, mert én csendesedni kezd mélyeidben az apadó forrás. Ne csörömpölj, dolgozz és álmodozz tovább, míg az álom partra vet, és új sebet nyit arcodon a kő. A titkokat csak a beavatottak láthatják. A titkokat csak azok ismerhetik meg, akik hagyják, hogy a képek, a látomások furcsa, varázslatos szövegének, az álomfüzet ecsetvonassá szigorodó léte elrabolja őket a két lábon álló valóságból. Nem véletlen, hogy a tudatosan, a szemünk előtt festővé érő Szűk Norbert az ezoterika címet adta kiállításának. Az értelmező szótár szerint a misztikus szó, melynek eredete valahol a művészetek egyik őshazájában, Görögországban keresendő, titkosak, rejtette, csak a beavatottak számára érthető, csak a nekik hozzáférhetőt jelenti. Norbert beavatott. Most már nyugodtan jelentheti ki még az is, aki a festészetet, a színek és a formák elkápráztató világát, mint jó magam, csak szájtátó csodálóként tiszteli. Érezni minden mozdulaton, minden gesztuson, amit kigondolt precizitással elkövet a vásznon. A változás nyomon követhető. Hogyan lesz a grafikával brillírozó tizenévesből a képzőművészeti főiskola egyénisége? Hogyan tisztulnak a formák? Hogyan erősödnek a szándékok, a társművészetek, a kiváló tanárok, barátok és természetesen a szerelem segítségével? A festészet az emberiség egyik legősibb csodája. A barlangrajzok korától egészen a világháborúkat és napi konfliktusokat, fegyveres összetűzéseket hordozó, azt megörökítő 20. századig. Sokan tárják szét a kezüket egy-egy modern kép előtt. Egy-egy olyan alkotást láttál, amelyben a tartalom néha egyetlen vonásban, könyvben, tónusban keresendő. Ők azt hiszem értetlenek. Nem is akarnak közelebb kerülni a titokhoz, ahhoz az ezoterikus világhoz, amely nem csak önmagát akarja szolgálni, éppen ellenkezőben. A közönségnek, a tárlatlátogatóknak jelez, és belőlük várja a visszajelzést is. De ha valaki nem érti, amit lát, akkor kútba dobott kavicsnál is kisebb hullámokat vert fel az alkotó. Minden ereje és elszánása ellenére. Szűk Norbert kavicsainak hullámai azonban soha nem csillapodnak. A régi kilengések az újakkal találkoznak, erősítik, néhol kioltják egymást, mint ahogy az a hullámok természetéből adódik. Régi motívumok jelennek meg új formában, régi arcok köszönnek vissza új környezetben, és közben minden mozog, változik. Akik kicsit is figyelik a tehetség pályáját, még akkor is, ha a vele való találkozás előtt a képeket csak a keretük miatt nézték meg, egyfajta művészettörténeti gyorstartaló tanfolyamon vehetnek részt. Cseppenként megkapnak mindent, most már kimondom, művésztől, ahhoz, hogy övék legyen a vászonra rejtett világok teljessége. Természetesen
ebből a nagy teljességből most a legutolsó, a legkifinomultabb, a legújabb burkot mutatja be a festő. De ez a héj, mint az atommag, tartalmazza azokat a kis elemi részecskéket, gondolatokat, vívódásokat, erőfeszítéseket, melyek nélkül senki sem válhat azzá, amivé válnia kell. Norbert útja egyértelmű. Álmai, melyeket füzetbe jegyez, melyek az irányt és a teret megszabják munkájának, és tudatos művész egyénisége, kitartó hangyaszorgalma, biztos keze, melyet nem csak ecset, de súlyzó forgatásával is edz, olyan pontot jelölt ki neki a művészet végtelenjében, amely az ezoterikánál maradva túl van az üveghegyen. Titkos, de mindenhonnan látható fárosz. Olyan világító fákja, melynek fénye egyre erősödik, egyre fényesedik. És azt hiszem, a kiállítás megnyitó út lesz teljes, ha azt mondom, hogy ezt a kiállítást megnyitom, és kérem, hogy hallgassák meg Gazdag István zenéjét, akivel Norbert egyfajta művész csoportot hozott létre. Norbert fest Gazdag István zenéjére, és Gazdag István zenét szerez Norbert képeire. A kiállítás megnyitó. Kiállítás megnyitó, most túljutottul, nyugodtan meglepni a képeket, de előtte még a házigazdánk szeretne valami plusz meglepetéssel szolgálni önöknek, kérem, hogy hallgassák meg őt. A mai este még tartogat egy meglepetést az önök számára, és szeretnék megmutatni önöknek Társai Anna Máriát, a Pécsi Parti Galéria vezetőjét, és ő szeretné elmondani ezt a meglepetést. Hát én nagyon örülök, hogy itt lehetek ma este önökkel, akkor nevemet nem mondtam, mert az már elhangzott, és én hoztam önöknek 2 meglepetést, de mielőtt ezt a 2 meglepetést átadnám, előtte még szeretnék gratulálni a gyönyörű szép galériájukhoz, és remélem, hogy sokan a látogatásukkal, és esetleg, ha belefér, akkor a vásárlásaikkal folyamatosan támogatják ezt az igazán gyönyörű galériát, és egy picit irigykedem is, mert még azt hittem, hogy a mi galériánk van a legszebb helyen, Pécset, ugyanis a Múzeum utcában van egy szoborpark közepén, és nagyon gyönyörű fáink vannak, és most idejöttem, igen, Székely Péter szobrai, és amikor idejöttem, akkor teljesen elájultam, mert azt mondtam, hogy ez legalább olyan szép, mint a miénké. Hát szóval most én